Na, sziasztok! Egy kihívást fogok csinálni, aminek a lényege az lesz, hogy 5 percem lesz megcsinálni 100 darab fekvőtámaszt. Szóval egy picit könnyű lehet, de az sem biztos, hogy sikerülni fog. Most egy jó pár hét edzést kihagytam, szóval most gondoltam, hogy megcsinálom. Szóval 5 percem lesz, az órámon fogom mérni az időt, és csipogni fog, hogyha lejárt az 5 perc. Szóval én azt mondom, hogy kezdjük is el. Szóval kezdjük is el, és az 5 perc indul. És akkor 100 darab fekvő. És ez teljesen vágatlan lesz. Ez az 5 perc. Biztos bebizonyítsam, hogy tényleg 5 perc, de hát itt van az óra. Ez is mutassa. Ez volt a 30. Egyben. Ez fárasztó, inkább csak úgy, hogy pumpálgatom, szó szerint. És attól az izom. Hát meg volt 50, fele már megvan. És 3 percem van. Van. Megy egyet. Halad. Van és meg 2,5 percem van. Van. Jó, ez már megvan. Van még 1 percem kerekítve, és 90-nél járok. Hát és az utolsó 10. Hú. És maradt.
40 másodpercem. Szóval meg is volt a 100 fekvő, maradt 40 másodpercem. Szóval egy ilyen kis rövid videóval jöttem nektek, hogyha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel, és írjátok meg kommentben, legyen még ilyen videó. Én Zoltán voltam, sziasztok!